No, akkor szeretettel köszöntök még egyszer mindenkit a Teátrum In online konferencia sorozatunknak a soron következő alkalmával. Kisdomonkos Márknak, a Déri Nép program vezetőjének, igazgatójának nagyon köszönöm, hogy elvállalta a mai előadásnak a megtartását. Néhány technikai dolgot, ahogy szoktuk, azt elmondanék most, és utána már is átadom a szót Domának. Ugye minden alkalommal, amikor itt összegyűlünk, akkor valami olyasfajta témáról hallgatunk meg előadást, beszélgetünk róla, amelyet innovatívnak, újítónak, új területekre kalandozónak, új területeken megjelenőnek tartunk, és a Déri Nép programnak sok-sok metszetét tartjuk ilyennek, gondolom mindannyian, sőt biztos vagyok benne, hogy mindannyian, hiszen különben nem lennétek itt. Arra kértük a Domát, hogy nagyjából egy olyan 30-35 percben foglalja össze a mondandóját, ezt így szoktuk az összes többi előadóval, és utána pedig van mód arra, hogy kérdéseket tegyetek fel, tegyünk föl neki, és biztosan örömmel fog válaszolni rá. Arra kérlek benneteket, hogy a beszélgetés alatt a mikrofonjaitokat mindenképpen majd kapcsoljátok ki, hogy ne zavarjuk egymást, aztán pedig, amikor majd a kérdésekre kerül sor, akkor természetesen figyelni fogok arra, hogy ki az, aki szót kér. Igen, azt még szeretném elmondani, hogy mint minden alkalommal ezúttal is rögzítjük ezt a beszélgetést, a kollégáim ebből aztán majd készítenek egy vágott verziót, ami csak annyiban lesz vágott verzió, hogy egy kicsit leszedjük róla azokat a dolgokat, amik nem feltétlenül kellenek oda, hogyha van közben valami technikai elakadás vagy ilyesmi, és utána az előadás az ugyanúgy kikerül a Magyar Teátrumi Társaság YouTube csatornájára, mint ahogy az eddigiek is megtalálhatók már ott, és elég azt látom, hogy nyilván nem ezek viszik a nézettségi prímet a YouTube-on, de azt látom, hogy azért szépen visszanézegetik ezeket a kollégák, és tanulnak, okulnak belőle. Doma, köszönet még egyszer, hogy itt vagy velünk. Tied a szó, kérlek, hogy foglald össze. Van prezentációd, ugye, ha jól tudom? Igen, tehát meg is fogod osztani a képernyődet, és fogjuk látni a prezentációt. Kedves kollégáknak pedig figyelmet kívánok, meg jó együttlétet itt az online térben, és aztán, amikor Doma végzett, akkor majd a kérdések feltételére lesz lehetőség. Köszönöm szépen, Doma. Még egyszer parancsolj, tiéd a szó. Szia, Laci, szervusztok! Köszönöm szépen én is a megkeresést és a felkérést a részletekről. Most megpróbálom megosztani a képernyőmet. Kérek, és erre viszonylag, én ebben nem vagyok annyira jártas, de szerintem sikerrel jártam, ugye? És ha megy is a prezentáció, láttok, hallotok, ugye? És a prezentációt is, szuper. Köszönöm szépen. Ezt még itt valahogy eltüntetem, hogy ez egyel kisebb legyen, vagy kettővel. Pillanat, hogy lássam. Aha, jó, szuper. Szervusztok, szeretettel köszöntök mindenkit a Déri Nép program nevében. Egy kis történeti áttekintőt hagy tegyek mindennyiuknak, talán nem feltétlenül világos és teljesen köztudott, bár szeretem sok helyen elmondani, az a tény, hogy mióta és hogyan, milyen előkészületek előzték meg a Déri Nép program létrehozását és megalakítását, nem csak egy üstökösként robbant be a TAO eltörlését követően. Ehhez olyan 15-17 évet kell visszamennünk, amikor is Vigyánszky Attila, a Debreceni Csokonai Színháznak az igazgatójaként ellátogat a környékbeli településekre, és azt látja, hogy színházi előadásokat bérletes rendszerben visznek oda a különböző befogadó helyek, egészen kis településeken, de annak a szakmai minősége, a legfinomabb szóval érve is borzasztó, ezért ő vállára veszi ezt a missziót, és a Debreceni Csokonai Színház égisze alatt ingyenesen, már akkor 17 évvel ezelőtt ezekre a településekre visz csokonai is előadásokat. Ingyenesen van a nézőknek is, és a befogadó hely számára, és nyilván ehhez kap a várostól támogatást és lehetőséget. Ekkor Halász János, Debrecen kulturális alpolgármestere. Majd eltelik egy
jó 5-6 év, amikor is Halász János már a kulturális államtitkár, ekkor János ad egy támogatást az ügy mellé, hogy elkészülhessen egy tanulmány. Ez pedig a program Szellemfi tanulmány névre keresztelt tanulmány, ami felmérte a vidék kultúra iránti igényét és éhségét, illetve az, hogy ilyen rengeteg befogadó helyünk is van vidéken, gyakorlatilag kihasználatlanul. Több mint 2000 ez a szám. Majd eltelik megint jó néhány év, 10 év, majd 2019-ben, amikor a TAO kivezetődik, akkor születik egy döntés, hogy alakuljon meg a Dériné program, induljon útjára. A Dériné Nonprofit Kft. Élére jó magamat 2020. március 1-től neveztek ki. Egy kis öröm az öröm, hogy 11 nappal később bezárt az ország, és ugye beütött a Covid, de a munkálataink azok tovább folytak, sőt, akkor indultak el, és erről fogok most egy kicsi ismertetőt adni a számotokra. És itt valamiért nem megy a prezentáció, de most így átment, oké. Missziónk, mint az itt látszik is, egy jól megfogalmazott szloganban, egyszerű szloganban össze tudtuk foglalni, színház mindenkinek. Tehát nem más a mi dolgunk, hogy színházi előadásokat, minőségi színházi produkciókat juttassunk el a lehető legkisebb településekre, és azokra a településekre, hova egyébként nem jutott el ez idáig soha színházi előadás. Először találkoznak a színházzal. Nem mellesleg ezzel támogatjuk a színházainkat, a kőszínházainkat, a társulatokat, alkotócsoportokat, a befogadó helyeket, és hát természetesen elsősorban, aki legfontosabb, a nézőt kultúrával támogatjuk. A Dériné program célkitűzéseit azt 4 jól körülhatárolható alprogrammal, modullal indítottuk el, melyekre lehet jelentkezni, jelentkezést követően regisztrálni, és a menete az alprogramonként, mi így hívjuk, hogy alprogramonként, modulonként változó. Ez a 4 alprogram: az országjárás, a barangoló, a vándorszínház és a társulat. Az országjárás alprogram az, ami az alapvető célhoz talán a legközelebb állt, és a legnagyobb szerete is egyébként a Dériné program előadásainak, tehát a Dériné programnak. Itt gyakorlatilag kőszínházaktól megvásárolunk, vagy egyéb társulatoktól megvásárol a Dériné program előadásokat, és azokat eljuttatjuk a vidéki településekre. Mi végezzük az összes projektmenedzsment, marketing és egyéb tevékenységeket. Erre az a programra 2 irányból várjuk a jelentkezést. Lehet játszóhellyel rendelkező intézményként, befogadó helyként regisztrálni, azoknak, akik minőségi színházi előadásokat szeretnének befogadni saját maguk részére, illetve az alkotói oldalról is lehet jelentkezni, ahonnan pedig az előadás ajánlatokat várjuk. Minőségi szűrésen és egyébként gazdasági szűrésen mennek keresztül ezek a produkciók, utaztathatóságot nézzük, prioritást élveznek a magyar szerzők műveiből készült művek, olyan műveket keresünk, olyan alkotásokat keresünk, amelyek tudják segíteni az adott közösségnek a létrejöttét, vagy összetartását, fenntartását, és mint azt említettem, természetesen a produkció költségvetésének realitását is vizsgálja a szakmai bizottság és az erre kitűzött gazdasági vezetők. A szakmai bizottságon Kulcsár Edith, Balogh Tibor, Szigetvári József, Szente Béla, Nagy Gábor, Szedlacsek Emília, Oberfrank Pál és jó magam, így állunk, így vagyunk 8-an a szakmai bizottságban. Arra figyeltünk a szakmai bizottság összeállításának, hogy a színházzal kapcsolatos előadóművészeti szervezetek részéről minden területről legyen benne. Megnézzük Kulcsár Edith, mint dramaturg, Balogh Tibor, mint színházi kritikus, Szigetvári József vagy Szente Béla, akik ugye a művelődési szektorból érkeznek, akik ismerik a befogadói oldalt.
Szedlecsak Emília úgy szintén Oberfrankpál a kőszínházi oldalról, Nagy Gábor az alternatív, és egyébként rengeteget utazó színházakból érkezik a szakmai bizottságunkba, én pedig, mint a mérleg nyelve, a program vezetőjeként veszek részt ezekben a szakmai bizottsági üléseken. Egy másik alprogramunk, a Barangoló alprogramunk, ez azzal a célral jött létre, hogy segítséget nyújtsunk közszínházi struktúrán kívüli fiatal alkotó közösségeknek ahhoz, hogy megvalósítsák a terveiket. Ez a DRNA program finanszírozást, tehát anyagi támogatást is nyújt, valamint egy mentorprogrammal segítik, hát mentort is rendelünk ki az adott produkció köré. És természetesen itt a DRNA központban próba lehetőséget is biztosítunk azok számára, akiknek erre szükségük van. Hogyha létrejön a produkció, egyébként később bekerülhetnek az országjárás vagy a Vándor Színház alprogramunkba is a továbbiakra, természetesen a szokásos szakmai szűrő átlépését, megélését, meglépését követően. A szakmai bizottság az megegyezik az országjárás alprogram szakmai bizottságával, a mentoraink pedig Kozma András, Kulcsár Edith, Lukácsi Györgyők, a Nemzeti Színháznak a munkatársai, illetve Bakos Kis Gábor, a Győri Nemzeti Színháznak az igazgatója. A jelentkezés itt is a honlapon keresztül történik, ezekről majd később fogok még néhány szót váltani. A Vándor Színház alprogramunknak a fő kitűzés, hogy a lehető legkisebb, akár 200-300 lelkes településekre is eljutassunk előadásokat. Engedtessék meg, hogy egy kis személyes megjegyzés, hogy azért annak valami fantasztikus érzése van a művészekre és szervezőkre, mindenkire, aki részt vesz ebben, amikor elmegyünk egy ilyen településre, 200-300 lelkes településre, azt látjuk, hogy az egész falu kint van. Nincs annyi szék az adott művelődési házban, vagy hogy a szabadtéri előadásnál volt ilyen konkrét példa, akkor hozták ki a konyhaszéket a lakosok és nézték az előadást, ez valami hihetetlen felemelő csoda, ami ilyenkor meg tud születni. De most vissza a realitások taralára és a prezentációhoz. Elsősorban olyan előadásoknak az utaztatását vállalta magára ez a Vándor Színház, amely egésznapos közösségi programot tud nyújtani az adott közösségnek. Tehát ugyanabban a díszletben van egy bábelőadás, vagy egy meseelőadás, délután este egy felnőtt előadás, a kettő között egy báb hangszerbemutató, sőt, olyan előadásunk is van ebben az alprogramban, amely az esti felnőtteknek szóló előadást követően egy táncházba torkolik, egy nagy tánc, egy nagy táncházz az előadás vége. A másik szerete ennek a Vándor Színháznak, és talán ez a lehető legszínesebb, legtöbb rétegből álló alprogramunk, az az, hogy a magyarországi színművészeti egyetemeknek vizsgaelőadásait forgalmazza. Onnan jött a gondolat, hogy a hallgatók nyilván nyáron elmennek dolgozni, lángost sütni, akármit, tehát egyéb nyári munkákat végezni. Hát még ne oda menjen, hanem jöjjön velünk, ismerje meg a vidéket, gyakorolja a szakmáját, és keressen érte egy kis pénzt. Már 2 ilyen turnét is vezettünk az elmúlt 2 nyáron, igen nagy sikerrel. Valamint a Vándor Színház alprogram az, amely megszervezi, infrastrukturálisan megszervezi a DRNA társulatnak az előadásait és utazásait, ugyanis egy társulatot is alapítottunk, mely jelenleg 16 színművészből áll, évi 3-4 bemutatót, és elsősorban magyar szerzők műveinek bemutatását vállaltunk magunkra. Úgy kell elképzelni, hogy itt a DRNA központban létrehozzuk az előadást, bemutatjuk. Itt a bemutatót követően maximum 1 előadás az, ami engedélyezett, ugyanis ezt a DRNA központot nem azért hoztuk létre, még hogyha minden adottsága meg lenne, hogy egy 28. budapesti játszóhelyet üzemeltessünk, hanem azért, hogy itt bemutassuk, bepróbáljuk, bemutassuk, megmutassuk, kipróbáljuk, és el tudjunk vele azután indulni, vinni a missziónkat tovább az útra, hátunkra venni az országot, és vinni a vidéki települések befogadó helyekre. A mi repertoárunkban az egyszemélyes, kétszemélyestől a teljes társulatot 16-17 főt is
magába foglaló előadásokig minden megtalálható, ez idáig mindegyik magyar szerzőművéből sikerült megvalósítanunk, és rendületlenül dobogunk az útunkon előre. 2020-2023-ban megvalósult eredményeink az 2460 előadás, mint 337.815 néző. Ezt úgy kell elképzelni a nézőtereket, hogy van olyan közösségi ház, ahol 50-60 férőhely van, tehát ezek a számok azt gondolom, hogy nagyon-nagyon eredményesek és nagyon pozitívak. A programban résztvevő produkciók száma az idáig 152 volt, és 918 befogadó helyeinknek a száma. Egy kis érdekesség a diához, hogy az első indulási időben 114 előadást tudtunk, nyilván a Covid is beleszólt, 114 előadást tudtunk megvalósítani, a második 2021-es évben 590-et, és ezt, hogyha összeadjuk, ennél jócskán több, csak nem a kétszeresét, 987 előadást tartottunk meg a 2022-es teljes évben, 23-ban 769-nél tartunk, nyilván azért ránk is hatnak a gazdasági tényezők, az üzemanyag árnövekedés, stb. Tehát a költségvetésünk nekünk sem lett több, sőt, jóskán kevesebb lett, de ahhoz képest 769 előadásnál tartunk, amire szerintem méltán lehetünk büszkék, tehát a 3 évben 2460 előadást tudtunk megtartani. Hogyan kell a folyamatot elképzelni? Nézzük csak vertikálisan, tehát látható, az összes jelentkező, mint egy halmaz, az beérkezik a Dériné programba, egy minőségi és szakmai szűrő, a szakmai bizottság által, ezt követi egy gazdasági szűrő. Hogyha a gazdasági árajánlatnak, vagy a gazdasági tervnek nincsen realitása, vagy valahol kicsit elragadottságokat érzékelünk gazdaságilag, akkor jelezzük az adott produkció számának, hogyha a szakmai bizottság elfogadta a jelentkezését, akkor mi szeretnénk ebbe a programba, ha részt venne, viszont mi azt látjuk, hogy ez a költségvetés ezzel és ezen a ponton nem reális, szerintünk ez a reális. Azt elfogadja, vagy nem fogadja el. Eddig még nem volt olyan, nem fogadta volna el valaki az általunk javasolt gazdasági mutató változást. Így hát megérkezik a kiválasztott produkció a Dériné programba, és indulhatnak a projektmenedzsment folyamatok. Ugyanez horizontálisan, tehát az előadó művészek, a szervezetek, művészek, bejön hozzánk a tartalom, tehát maga az előadás. A Dériné programban szétosztódik barangoló országjárás, vándorszínház, illetve társulat. Alprogramokra megindul a szervezés, az adminisztráció, a marketing folyamatok, ugyanis mi marketing kommunikációval is segítjük a partnereinket. Egy eljut a tartalom az előadásra befogadóhelyekhez, így hát a nézőkhöz. Tehát említettem a legelején, hogy a nézők, a befogadóhelyek és az előadó művészeti szervezetek is támogatva vannak így a direkt vagy indirekt módon a program által. Méghozzá azért, ugye, mert az előadásnak a továbbélését, utaztatását, finanszírozását, akár a létrehozását is maga a program bizonyos esetekben állja. A befogadó helyeknek egy jelképes összeget kell csupán hozzájárulni a költségvetéshez. Ezt település lérekszámarányosan fogalmaztuk meg, minél kisebb egy település, annál kevesebb hozzájárulást kell biztosítania. Például okáért egy 5000 fős településnek mindösszesen 2%-ot kell kifizetnie, tehát egy 1 millió forintba kerülő előadás, amiért mi a Dériné program az előadó művészeti szervezetnek 1 millió forintot fizetünk, azért a befogadó hely mindösszesen 20 000 forintot fizet ki, ezért annyit kérünk, hogy ő a nézők felé ingyenesen
vagy maximum 200 forintos jegyáron árulhat, értékesíthet rá jegyet. Így a néző gyakorlatilag ingyen vagy egy elképes összegért jut, igényes, szűrt, kiválasztott színházi, szakmai alapokon kiválasztott színházi előadáshoz a befogadóhely meg tudja tölteni gyakorlatilag nagyon kevés költségen azt az előadását, amit egyébként neki kötelezően teljesítenie is kell, és hát az előadó művészeti szervezetet már mondtam. A projektmenedzsment folyamatok, ugye az alkotói és befogadói jelentkezésekkel indulnak el, szakmai bizottsági döntés, utána a szerződések megkötése, adminisztráció, időpontegyeztetést végeznek a kollégáim, így kialakul az évad, vagy az éppen aktuális időszak. Ezt követően elkezdődnek a marketing és a kommunikációs feladatok, majd pedig a teljesítés, igazolás és a kifizetés, ugyanis fontos számunkra minden alprogramunknál, hogy mindent dokumentálunk, és az összes, mind a két oldalról dokumentáljuk, és az összes előadás megvalósult produkció mögé fényképes dokumentációt teszünk, ezt elvárjuk a befogadó intézménytől is, és elvárjuk az alkotóktól is, tehát az előadó művészeti szervezetektől is. Egyébként a hetünk az úgy néz ki, hogy itt a kolléganők elkezdik telefonálni és felhívogatni mind az alkotókat, mind a befogadó helyeket, és ellenőrzik az elmúlt hét előadásainak lefolyásának folyamatát, hogy minden rendben volt-e, az volt-e, az fogadta a művészeket a helyszínen, amit megadtak az adott riderben, illetve hogy ugyanez a kérdés az alkotó felé is, hogy minden rendben volt-e, azok a fényviszonyok, azok a színházi, azok a technikai adottságok voltak-e, amik voltak. Ebből egyébként nekünk egy egészen komoly rendszer és bázis állt össze, amit a későbbiekben majd még remélem, hogy tudunk hasznosítani. Hogyan néznek ki az alkotó jelentkezés? Tehát, ha készprodukcióval jelentkezik, akkor az országjárás alprogramban van. Ha az országjárás alprogramban van, akkor onnan el tud menni a Dériné Fesztivál, ugyanis az egész évet egy Dériné Fesztivállal zárunk, egy 5 napos rendezvényel Sátoraljaújhelyen, amikor is az országjárás és a Vándorszínház, illetve a Barangoló alprogramunkból a legjobb előadásokat kiválasztjuk, hívunk még mellé egy-két másik előadást is meg, illetve főként könnyűzenei koncerteket, és ezt követően pedig megyünk csak nyári szünetre, július végén, a színházi évattól kicsit szokatlanul, egy hónappal később vesszük ki a jól megérdemelt szabadságot, és egy kicsivel korábban is térünk vissza a mindennapokba. Hogyha egész napos produkcióval szeretne, tehát gyermek és felnőtt előadás, akkor a Vándorszínházból pedig szintén a Dériné Fesztivál az általunk kínált út. Az előadás létrehozására, hogyha jelentkezik, akkor a Barangoló alprogramban létrejön az előadás. Ha ez létrejött, akkor a szakmai bizottsági szűrőt követően országjárás vagy Vándorszínház tud lenni az elsődleges folytatás. Innen is lehet út egyébként a Dériné Fesztiválra. És egy nagy büszkeségem, hogy az előző évadban útjára indítottuk, idén már a másodikat, drámaíró műhely, Barangoló drámaíró műhely, tehát azokat a fiatalokat várjuk, akik szeretnének színdarabot érni, ugyanúgy mentor kíséretével, egy éven keresztül, 9 hónapon keresztül létrehoznak egy előadást, megvalósítás esetében a társulati előadás lesz belőle, társulati bemutató lesz belőle, így jártunk tavaly a Szemet Szemért című előadása, amelyet a Dériné Társulat be is mutatott, színpadra is vitt. A befogadó szemszögéből először is el kell dönteni, hogy milyen előadást szeretne, egy egész napos programot, vagy egy előadást. Hogyha egész napos programot szeretne, akkor a Vándorszínház alprogramot választja. Itt egész évben lehet választani, nagyságrendileg 6 hónapon túlra egyeztettek a kollégáim, ennyire előre haladott. Ha egy előadást szeretne, akkor választhatja a Dériné Társulatot, illetve az országjárás előadásait. A Dériné Társulatnál szintén egész évben lehetséges a kiválasztás, de itt is egy ilyen 6 hónappal, tehát a kollégáim már a késő tavasz koranyári időszakot szervezik le a társulattal előadásaival kapcsolatban. Az országjárás előadásainál itt meg egy
kicsit más rendszer, közelítettünk a klasszikus társulati működéshez, ezért októberben, februárban és júniusban van egy-egy választási időszak, és minimum 2, maximum 5 hónapra tud választani a befogadó, mielőtt megkezdődnek az egyeztetési folyamatok. Tehát vannak a programba bekerült előadások, regisztrál a befogadóhely, mind a ketten kitöltenek egy technikai egyeztetőt. Ezt a technikai egyeztetőt egy algoritmus összeveti, mi úgy szoktuk itt belül hívni, hogy összemeccselteti egymással, és mégpedig azért, hogy a befogadó az csak abból az előadásból választhasson, ami az ő technikai paramétereinek megfelel. Mind infrastrukturálisan, mind méretileg. Tehát, hogyha ne legyen se túl nagy, se túl kicsi, ne legyen túl nagy az áramigénye, nem fér be egy produkció, vagy nincs meg hozzá megfelelő áram, vagy eszközparkja, akkor nem tudja kiválasztani. Ezt ugye maga az alkotó határozza meg, hogy neki mire van szüksége. Amint kiválasztotta ezt az előadás jelentkezési fázisban, és megvan, és megtörtént a egyeztetés, akkor jöhet létre a megvalósuló előadás. Itt egy kis szigorítást kell bevezetnünk a nézőtéri terítettség tekintetében, minimum 80%, aki adatot teljesít, azt először felszólítjuk, majd később akkor egy fél évre kizárjuk a program választásából. Ez lehet, hogy kicsit erősnek hathat első hangzásra, de azt képzeljétek el, hogy nagyságrendileg ilyen 14-15-szörös a túljelentkezés. Rengeteget halljuk, hogy el vagyunk utasítva, nem kaptunk előadást ebben a választási időszakban a Dériné programból. Ennek az az oka, hogy 14-15-szörös a túljelentkezés. És különböző szabályokat kell hozzáhoznunk, hogy ezt minél több településre, és minél több olyan településre jussunk el, ahol még nem voltunk. Hidak a kultúra felé. A közeljövőben induló, hát jelenleg pilot, de már az alapjai egy másik alprogramban kipróbált alprogramunk következik. Köszönjük Magyarországban alprogramunknak a mintájára vettük ezt fel a térképre, és januártól indul. Az elsősorban a vidéki kistelepülési önkormányzatoknak kíván kulturális szolgáltatást adni, nem csak színházra gondolok, hanem bármire, ami előadó művészet, zene, tánc, próza, versmondás, ének, kis 1-2-3 szereplős formációkig túlmenően. Itt a vidéki városi ünnepekre, piros vagy kékbetűs ünnepekre, városnapokra szeretnénk minőségi tartalmi szolgáltatást nyújtani. Maga a rendszer egy startup működési rendszerhez lehet a leginkább hasonlítani, digitális fókusszal, minden területen teljesen digitalizáltuk az egész rendszert, minden jelentkezés és mind a programkiosztás tekintetében. Kialakítottunk egy jól működő, ezt már a Köszönjük Magyarország program lebonyolításakor, egy jól működő adminisztrációs infrastruktúrát, és próbáljuk integrálni a színházakat és az előadó művészeket is abból, hogy egy kicsit a digitális eszközöket és ezeket a rendszereket jobban használják. Én is rajta vagyok ezen a tanulási fázison. A folyamat úgy néz ki, hogy van egy bemeneti és egy kimeneti oldalam. A művész regisztrál a rendszerben, megadja, hogy milyen kategóriában, azon belül milyen műfajban tud otthonosan mozogni, miben tehetséges. Tehát én színészként azt mondom, hogy én tudok szavalni, tudok konferálni, én trombitálni tudok, jazzzenét, én meg táncolni tudok, stb. Ezt követően itt szintén egy szakmai bizottság dönt a programba kerüléséről. A szervezői oldal szintén létrehoz egy eseményt, leírja, hogy mikor, hol, mi lesz, és ezt követően pedig megjelöli azt, hogy neki milyen művészre van szüksége. Ezt mikor rányomott az Enterre, az adott befogadó intézmény vagy település, akkor az összes általa megjelölt művész típusba regisztrált művész fog kapni értesítést arról, hogy nekem
Mezőberényben szeretnének március 15-i műsort tartani, akkor, és azt írja, hogy neki van szüksége egy versmondóra, egy konferenciére és egy trombitásra, akkor és rányom az Enterre, a regisztrációt követően, akkor az összes a rendszerben lévő olyan színművész, aki versmondással, vagy konferálással, és vagy konferálással, az összes trombitás meg fogja kapni az eseményre való felhívást. Az eseményre a színész vagy zenész, tehát a művész visszajelentkezik, visszaigazolja azt, hogy ő szeretne részt venni, a szervező, tehát a megrendelő választ, hogy neki az adott beérkezett ajánlatokból melyik a számára a legmegfelelőbb, legszimpatikusabb, ezt követően pedig megtörténik a visszaigazolás, a szerződéskötés, és ebben az esetben én is a produktum létrejöttét, megvalósítását fényképes alátámasztással, teljesítési igazolással kérjük és várjuk. Most ennek a hidaknak az előkészítési folyamata van, és az előzőekből való ráncfelvarrása van éppen folyamatban, tehát, hogy még egyszer, tehát 4 lépésben van, regisztrál az intézmény, mi a teljes adminisztrációját elvégezzük, az automatikus rendszer, automatizált rendszernek a segítségével létrehozza az eseményt, és kiválasztja a lejelentkezők közül a számára legszimpatikusabbat. Elindultunk tavalyi tanévben még egy alprogrammal, és megpróbálok kicsit belehúzni, mert úgy látom, hogy 3 perc múlva lejár a 30 percem. Kultáp, belenősz a kultúrába néven létrehoztuk egy ifjúsági alprogramunkat. Ezt a nemzeti alaptantermhez igazítottuk, egy egész napos, teljes iskolát átfogó, komplex témanapot hoztunk létre, amelynek a vége a Kult Campben záródik. A Kult Camp, az úgy kell elképzelni, hogy a nyári táborok, a fesztiválok és az előadó művészeti versenyeknek hármasának egy összegyűjt vázata. Azért a Rákóczi Szövetséggel karöltve, mert ugye a Dériné Fesztivál nyáron Sátoraljaújhelyen van, és a Dériné Fesztivál alprogramjaként, és a Dériné Fesztiválnak meg tudja adni már a fesztivál részét. A Rákóczi Szövetség kiváló táboroztatási tudással bír, és egy fantasztikus táborhelyük van. Így hát ott a Dériné Fesztivál egy külön helyszíneként a tavalyi évben először megvalósult a Kult Camp 450 diák részvételével, több diák nem is nagyon fér be a táborhelyre. Itt elsősorban a Dériné Társulat, a Rákóczi Szövetség, a Színház és Filmművészeti Egyetem a partnerünk, a Nemzeti Emlékezet Bizottsága, Győri Nemzeti Színház, Kaposvári Csiki Gergely Színház, Salgótarjáni Zente Ferenc Színház, és hát a barangoló csapataink közül a Ludwig Trupp és az Epika társulata is, akik itt alakultak az elmúlt 3 év alatt, a barangoló alprogramban váltak egységes csapattá, őket is, nekik is tudunk lehetőséget biztosítani itt a Kultápon belül, és hát hamarosan Szolnok is csatlakozni látszik, Botondal már folynak az egyeztetések a Kultáp alprogramunkban. Úgy képzeljétek ezt el, hogy megszálljuk az iskolát, és gyakorlatilag kiforgatjuk a 4 szegletéből. Mi az iskolai tanrendhez, órarendhez alkalmazkodva létrehozunk minden témalapnak egy saját maga teljes rendszere van, és viszünk tantermi színházi előadást, szünetszínházi előadást, rendhagyó irodalom, történelem, zene, táncórákat, és tantermi TI-s foglalkozásokat, és lemegyünk a fiataloknak a focipályájára, és az ő szabályai szerint elkezdjük játszani. Fontos az, hogy minőségi előadásokat viszünk ezekben el, és az ő nyelvükön szólunk, és a kommunikációt is próbáljuk az ő nyelvükön végigvinni, és ezért is ez az elnevezés, hogy Kultáp, több névjavaslat volt, végeztünk egy rövid kutatást a generáción, és ez nyerte meg. A probléma felismerés, szeretnék a 2020-as évi ifjúságkutatás lehet az alapja. Itt az jött ki, hogy 80%-a a korosztálynak egyáltalán nem látogat. 80% a korosztálynak egyáltalán nem látogat kulturális intézményt, szerintem ez borzasztó. Ha jellemzően külföldi
tartalmat fogyasztanak, és a következő, ami egészen kétségbeejtő szám, az pedig 8%-a volt az korosztálynak, aki jelentős problémának érzi azt, hogy a közösségi baráti társaságok azok egyre kezdenek széthullani. Erre a kultáv, mint egyfajta választ tud lenni a programra, az egészet pedig nyilván, amit említettem, egy igazi közösségteremtő bombával a kultában tudjuk megkoronázni, ha úgy tetszik. Legutóbb, vagy az első, az 2023. július 20-23 között zajlott Sátoraljaújhelyen, 225 diák, azért 225, mert abban állapodtunk meg a Rákóczi Szövetséggel elnök úrral, hogy a fele diákot mi visszük a témanapokon szerzett diákainkból, csapatainkból, a másik felét pedig határon túli magyar lakta települések magyar gyermekeinek nyújtjuk, így alkotva egy közös egységet. Az előző, a pilot fél év során 42 oktatási intézményben, és csak nem 15 000 diák aktív elérésével próbáltuk rávezetni őket a színház, az előadóművészet, a művészet megszeretésére. Az idei évadban, és hát tanévben, 23-24-es tanévben 100 ilyen témánapot fogunk megvalósítani, és minimum 35 000 diák aktív elérése a cél. Végzünk kutatást is, kétfajta online, illetve közösségi kutatást, 1772 diák töltötte ki a kérdőívünket, illetve 166 osztály, ami 3300 diákot jelent. A megkérdezettek 96%-a közösségi élményként éltem meg ezt a témanapot. 75%-uk számára kifejezetten fontos az, hogy legyenek még hasonló események, és itt nagyon fontos pont a kétségbeejtő 8%-os képest, a megkérdezetteket előtt és utána is végzünk felméréseket a diákok részéről, 11%-os növekedés volt tapasztalható a közösségi élmények szükségességének és megélésének tekintetében, tehát van hatása. És hát mi lehet nekünk előadó művészeti szervezeteknek azon kívül, legalábbis magamnak biztos, hogy a fő motiváció, a fő eszme, ami mellett megyünk, hogy egyrészt vigyük el, és kapjanak, minél többen jussanak hozzá a színházi művészethez, előadó művészethez, vagy egyáltalán a művészetekhez, mert lehet egyébként ezt a kultápot például arra is bőven továbbfejleszteni, tehát hogy vigyük el a művészetet az embereknek, kapjanak művészeteket, és hogy értékes közösségeket tudjunk teremteni, megsegíteni, alkotni. Értékteremtő munkát kell végeznünk. A folyamat maga az a programkínálat kialakításával tartozik, itt szintén szakmai bizottság, Ákli Krisztián, aki a Drámapedagógiai Szövetségnek az elnöke, Vakostis Gábor, Lukácsi György, illetve jó magam állunk a program kialakítását követően a szerződések és az adminisztrációs folyamatok következnek, az iskolák és az időpontok egyeztetése, órarend, a témanap kialakítása, megindul a megvalósítás, azért az egy elég megterhelő folyamat a témanap megvalósítása, ugyanis hogyha van olyan iskola, ahol 3-4-kor kell elindulnunk ahhoz, hogy beérjünk, felkészüljünk, összepakoljunk, és 8 órakor az oktatási rendhez kötötten mi is elkezdjük a saját munkánkat. Befogadó és alkotói teljesítések, ellenőrzése, következhet a kifizetés. A Déri program az hamarosan minden bizonnyal tovább fog fejlődni, erről majd később, én pedig szeretném megköszönni a figyelmet és ezt a túlnyúlásban nyúló 5 perces türelmet. Köszönjük szépen, Doma! Nagyon átfogó volt, és nagyon széles körű. Le is mentjük a prezentációdat, mert szerintem azt is szét fogjuk küldeni. Bocsánat, csak itt körülöttem a behanglacik hangz azért, mert még más kollégák is üldögélnek. Tisztelettel kérdezem a kollégákat, hogy van-e valakinek kérdés. Botont, ha jól látom, jelentkezel, parancsolj.
Véletlenül ott maradt az ujjam, hogy oké volt minden, de nagyon szépen köszönöm a szót, mert öröm mindig hallani Domát, a felkészültségét és ezt a csodálatos programot tényleg, mert bármennyire is benne vagyunk, azért ennyire szerteágazó, és ennyire nem látjuk át, és köszönjük szépen mindig, amikor erről beszélsz, mert ez egy valóban csodálatos lehetőség, és minél többen kellene benne legyünk, én azt érzékelem, mert nagyon jó irány ez, amit ti ott elkezdtetek, csináltok, és mi csak jövünk bele segíteni és erősíteni ezt a programot. A Hidak a kultúra felé, hogyha szót kaptam, van, szeretnék érdeklődni, hogy ez a honlapon fönt van, tehát hogy ezt kollégáimnak tudom javasolni nyugodtan, hogy erre jelentkezhetnek, ez a pirosbetűs ünnepek, Igen. műsorvezető, meg mindenféle versek, amikkel ott tehát és akkor ott beregisztrálnak ők a verseikkel, amiket esetleg tudnak egy ilyen nemzeti ünnepen el tudnak mondani, és akkor azt majd várjuk, hogy mikor jelentkezik valaki. Így van, az előkészítési folyamatai azok megkezdődtek, még nincsen fönt a honlapon, de januártól indul, és igen, lehet majd jelentkezni úgy, mint ahogy a Köszönjük Magyarországban. És akkor még annyi a kérdésem, hogy ez a bérezés szempontjából ezt rajtatok keresztül fog menni, a Dérinén keresztül, vagy mindig az adott településsel, vagy adott helyzetben? A település az ebben az esetekben, mint ahogy egyik esetben sem tehát fizet sem a művésznek, sem a szervezetnek, tehát a Dériné programon keresztül fog működni. Szuper, nagyon szépen köszönöm, és köszönjük ezt a csodás prezentációt. És ez lett volna a kérdés, hogy megkapjuk-e, mert így próbáltam lesibe fotózni pár izgalmas dolgot, de akkor, hogyha megkapjuk, azt köszönjük szépen. Igen, megkapjátok, tehát szét fogjuk küldeni a Doma prezentációját is, és amikor meg lesz a YouTube link a felvételről föltöltöttük, akkor egy linket is el fogjuk küldeni. Ha szabad, nekem is lenne egy kérdésem, Doma, ez pedig az, hogy remélem, hogy nem mulasztottam el, hogy erről beszéltél, hogy valamilyen módon a ti partnereitektől gyűjtötök-e valamiféle, vagy csináltok-e valamilyen elégedettségi visszajelzést? Tehát gyűjtitek-e azt, hogy magával az előadással, ami esetleg, ami megvalósult, ott hogyan voltak elégedettek a műszaki dolgokkal, a tartalmi dolgokkal, ilyesmivel, erre nagyon kíváncsi vagyok, hogy erre fordítotok-e figyelmet, és ha igen, akkor mik a tapasztalataitok? Igen, beszéltem róla, lehet, hogy csak röviden. A kolléganőim azok hétfőn azzal kezdik, hogy az előző hetet nagyságrendileg végighívják, és lehet, hogy erre nem jut mindig 100% lehetőség, de végighívják mind a befogadói, mind az alkotói oldalt, és megkérdezik, mik voltak a tapasztalatok, akár színház szakmailag, hogy vette a közönség, hogy volt, mint volt az előadás, tényleg azt az előadást kapták, amire vártak. Sok esetben van egyébként, hogy más előadásra gondoltunk, például a mögöttem látható Kék Róka című előadásnál, akkor szoktuk javasolni, hogy érdemes a hozzáadott reklám és különböző segítő anyagokat tanulmányozni, és nem egy gyerek előadásra számítani belőle, mert ugye ezek megvannak, mindenhez videót és mindenhez különböző leírásokat, mind tartalmi leírásokat csinálunk, illetve az alkotókat is megkérdezzük, hogy valóban azok a körülmények fogadták-e, amikre számítottak, amik az egyeztetőkből kitűntek, és ha nem, akkor ezt jelezzük egyébként a befogadó hely felé, mint ahogy, ha van szakmai probléma, nem nagyon volt, most egyet sem tudnék hirtelen felidézni, akkor azt jelezzük az alkotó felé is. Szuper, köszönöm, ezek fontos dolgok. Van-e kérdés még, kedves kollégák? Akkor Doma, nagyon szépen köszönjük az előadásodat, nagyon profi volt és átfogó. Kérjük szépen, hogy majd akkor egyeztessünk a preziről. Tudod, hogy azt nézd át, hogy így ebbe a formában, vagy esetleg valahogyan másképp szeretnéd, de szerintem ez itt tök jó volt, tehát ez abszolút érthető. Úgyhogy ezt akkor el fogjuk küldeni. Ez most nem sikerült. Következő időponttal is, a következő van, hogy kivel fogjuk tudni folytatni. Itt vagytok, bocsánat?
Picit megfagytál, Halló, halló. most már itt vagyunk. Igen, bocsánat, igen, itt lefagytam egy pillanatra, elnézést kérek, csak itt volt egy hívásom. Szóval azt szerettem volna mondani, hogy jelentkezünk a következő időponttal és a következő témával. Jó néhány javaslat van nálunk, amik előadásra vonatkozó javaslatok, amiket egyeztetjük az időpontjait, és amint tudunk róla részleteket, akkor a szokásos módon tájékoztatunk mindenkit. Kisdomokos Márknak köszönöm, meg a munkatársaidnak köszönöm szépen az előkészítést, köszönöm a mai prezentációt, az én kollégáimnak, Patriciának és Lülinek is köszönöm szépen az előkészítést, és mindenkinek szép napot, folytatjuk legközelebb. Sziasztok!